Ma egy olyan témával fogunk foglalkozni, ami szintén mindannyiunkat érint, mindannyian szeretnénk boldogok lenni. Egy picit a fiatalok segítségét szeretném kérni, itt összekeveredtek különböző betűk a kivetítésen, hogy ebből milyen címet tudnátok összerakni. Persze a felnőttek is segíthetnek, de hát ha nektek sikerül. Bal oldalt látható néhány olyan betű, amiből egy szót össze lehet rakni, jobb oldalon pedig három. Na, mi lehet? Na, jóvá hagyjuk, fiatalok, amit itt mondanak a felnőttek? Nézzük, hogy tényleg az lesz-e belőle. Boldogságkeresés. Én az az igazság, hogy sok témát hallottam már, vagy sok alkalommal hallottam a boldogságkeresésről ige hirdetést, és én egy munkamániás családban nőttem föl, ahol csak akkor érezhettem jól magam, ha valamit dolgozok, és mindig kellett valamit tennem, és a harmadik pont lesz az, amire a Jóisten a teremtés történetnél tanított meg engem, és így szóba is fog kerülni majd Isten teremtés története, azonban előtte megvizsgáljuk, hogy ki hogyan keresi a boldogságát, és az hova vezet. Elsőnek is a bevezető alapigét Zsoltárok könyve 128. fejezetéből az első és második vers szerint szeretném olvasni, tehát kivetítve is látjuk Zsoltárok könyvéből a 128. fejezet első két versét. Így szól ez az igevers. Boldog az mind, aki féli az Urat, aki az ő útjaiban jár. Bizony kezed munkáját eszed, boldog vagy és jól van dolgod. Hányszor szerepel ez a kifejezés, ami a címünkben is bent van ebben az igeversben? Ugye kétszer is. Mind boldog az, illetve boldog vagy és jól van dolgod. Kétszer is szerepel. Itt van még egy másik nagyon fontos dolog. Bizony kezed munkáját eszed. Isten nem segélyekből szeretne bennünket fenntartani. Isten nem azt szeretné, hogy folyamatosan egyik ember a másikra rászoruljon, hanem legyen a jól végzett munkának elismerése, és legyen abból fakadó öröm. No de, az első dolog, amit szeretnék megemlíteni, talán egy kis boba jelenik meg a képen, hát őrá nem mondhatjuk el azt, hogy kezed munkáját eszed. Mégis, milyen benyomást kelt ez a kisgyermek itt a képen? Hát egy boldog kisgyermek. Mitől boldog egy kisgyermek, egy pici baba? Ha gondoskodnak róla. Hogyan gondoskodunk egy kisbabáról? Etetjük, itatjuk, szeretik. Tisztába is teszik, igaz? Az is fontos. Igen. Fürösztik, nagyon fontos dolog. Ölelgetik, puszilgatják. Ugye, ahonnan én jöttem, ott is sok fiatal anya van, és van, amit tanítunk is nekik, hogy hogyan kell egy kisbabával bánni, szeretni. Beszélni hozzá, nagyon-nagyon fontos dolog. Hogy mondod? Foglalkozni vele, így is van. Tehát egy kisbaba ekkor boldog, hogyha nem csak a fizikai szükségletét látják el, hanem a szellemi fejlődését, tehát beszélnek hozzá, minthogyha ő is már egy értelmes gyermek lenne. Nagyon furcsa, de én már az első héten mondtam a kis náti fiunknak, hogy akkor veszem ki a Mózes kosárból, hogyha nem sír. És akkor sem mosolygott nagyon, mármint hogyha tudtam, hogy minden szükséglete rendben van, tehát nem úgy, hogy bajban van, és akkor persze azonnal segítettünk neki, de hogyha csak éppen foglalkozást szeretne, akkor mondtuk, hogy kiveszünk, játszunk veled, beszélünk hozzád, mutogatunk ezt, azt, azt, körbesétálunk veled a szobába, éneklünk neked. Tehát, hogy igenis a kisgyermekkel is úgy foglalkozni, mintha ő már nagyon sok mindent értene. Mert a babák azért többet értenek, mint amennyit mi feltételezünk róluk. Minden esetre nagyon fontos, hogy törődjünk velük. Itt milyen kép jelent most meg? Kik lehetnek ezek a gyerekek? Milyen korúak? Óvodások, iskolások? Hát igen, nagy csoportosok ők már, nagy csoportosok, úgyhogy nem sokára iskolába készülnek. Igen, egy ünnepségen vannak, és itt szavaltak éppen. Ezért mit kaptak cserébe?
dicséretet bizony. Szintén egy nagyon fontos dolog, hogy elismerjék az életünket, munkánkat, de ezek a gyerekek itt dicséretet kaptak az ő szavalásukért. Hát ez a kisfiú is boldog, mert hogy egy kiváló dolgozatot tart a kezében, ugye már ő iskolás, egy nagyon jól sikerült dolgozat van a kezében, és e feletti örömében. Itt már bent van a jól végzett munka öröme, és ebben az arcban, ebben a tekintetben. Igen. És még van egy, még a bevezető imádságunk idején is éppen egy ilyen csapat ment el az ablakunk alatt, mentősöket látunk, és bizony, nagyon jól látjátok, egy újraélesztésnek vagyunk a tanúi, sikeres volt az újraélesztés, egy ember folytathatja az életét. Nem tudom, hogy volt-e, aki már végzett hasonló szolgálatot, avagy rajta végeztek ilyen szolgálatot. Édesapám egyszer, ő is dolgozott mentősként, kaszálni volt kint a mezőn, és hallotta, hogy óriási bajba került a szomszéd, egy ciszternába esett kisfiúról volt szó, és olyan megható volt azzal a gyermekkel, felserdülő gyermekkel találkozni, akit apukám újraéleszthetett. Szerintem, aki egy embert újra tud éleszteni, annak a következő hétre biztos, hogy megvan az a fajta öröme, hogy ő egy embernek óriási segítségére volt. Tehát végig boldog gyermekekkel találkoztunk, vagy emberekkel, egy boldog kisbaba, akit megfelelően látnak el és gondoznak a szülei, azok az óvodások, akik eredményesen szavaltak, az az iskolás, aki eredményes volt az ő dolgozatírásában, és azok a felnőttek, akik emberek életét mentették meg. Nem csak újraélesztéssel lehet emberek életét megmenteni. Sokszor tudjátok, hogy mi elég hozzá? Egy jó szó, egy telefonhívás, egy mosoly. Az, hogy számba veszik őket. Például én nagyon sok, minden 2-3 hónapban teljesen új, nehéz sorsú emberrel ismerkedem meg Nágocson az átmeneti otthonban. És mindig elmondják az anyukák vagy a szülők is, hogy velünk így még nem beszélt senki. Több ilyen eset volt, hogy ember számba veszik őket, hogy törődnek velük, törődnek az életükkel, a sorsukkal, és olyan megrendítő, hogy emberek élnek úgy a társadalomban, hogy igazán úgy emberként nem veszik őket számításba. Csak úgy, hogy na, te mindig rossz vagy, veled mindig csak a baj van, minek vagy itt, vagy kihasználják őket, vagy addig jó, míg pénzük van, vagy addig jó, míg ki lehet őket használni, de hogy emberként számításba venni a másikat, ez egy óriási lehetőség. 3 boldogságkeresést fogunk megvizsgálni. Az első arról fog szólni, ha megkapom, boldog leszek. Kisfiam nem annyira gyűjtögető, de azért időről időre teli szokott lenni a polca, különböző saját kézműves dolgokkal. Ezből jut néha az asztal mögé, az ágy mögé, és hát mikor úgy havi nagy takarítást végzünk, akkor mindig akad egy kis szemetes zacskony, ami összegyűlik. Ez a kép viszont arról szól, hogy nem csak gyerekek tudnak ilyen vágyakat megfogalmazni, hogyha ezt is megkapom, meg azt is, meg amazt is, és közben már tiszta rumli a szobám, és akkor majd én boldog leszek, hanem felnőttek is kerülnek ilyen helyzetbe. Éppen Sámuel próféta, aki már itt az előző időszakban is szóba került, gondban van, mert azt kéri tőle a nép, hogy válasszon királyt, mert nem elég jó nekik az, amit Istentől eddig kaptak. Szeretném is felidézni, itt mindjárt a vázlatomban is mondom, hogy miből fogom idézni, Sámuel első könyve 8. fejezetéből. Szívesen vagy veszem, ha ti is, akár a Bibliából is, bár itt is ki lesz vetítve, Sámuel első könyve 8. fejezetéből fogjuk az 5-től kezdődő verseket majd figyelemmel kísérni. Egy hosszabb ige szakasz fog következni. Csak azt érdemes megfigyelni itt, hogy Sámuel hogyan küzd a népért, illetve Isten hogyan áll ahhoz, ha valaki így működik, hogy majd én akkor boldog leszek, ha ezt és ezt meg is ezt megkapom. Például szokták kérdezni, ez egy lélektani játék is, vagy pszichológiai játék, hogy mi kellene szerinted a boldogságodhoz. Hát szokták mondani, hogy te legyen pénz, vagy itt is, meg itt is legyen sok pénz.
Aztán van, aki azt mondja, hogy hát neki az egészség, az lenne egy óriási kincs, főként minél több betegsége van valakinek, annál inkább tudja már, hogy az egészség is rendkívüli érték. Aztán mit szoktak még az emberek mondani, hogy boldog lennék, ha... Például, ha szeretnének engem, ugyebár. Tehát, ha valamit megkapnék, akkor boldog lennék. Nézzük meg ezt a történetet. Engem különösképpen az érdekel, hogy Isten mit gondol erről az örömről, és hogy megengedi-e, hogy megkapjunk bizonyos dolgokat. Tehát akkor idézem az ige szakaszt Sámuel első könyve, 8. fejezet, 5. versétől kezdődően. És mondták néki, mármint Sámuelnek a nép, imétem megöregedtél, és fiaid nem járnak a te utaidon. Most azért válasz nekünk királyt, aki ítéljen felettünk, mint minden népnél szokás. Azonban Sámuelnek nem tetszett a beszéd, hogy azt mondták, adj nékünk királyt, aki ítéljen felettünk. És mindjárt fogjuk tovább olvasni. Van egy akció. Oda megy a nép Sámuel prófétához, nekünk is legyen királyunk, mert hogy minden más népnél ugyanez a szokás. És Sámuelnek erről van egy véleménye. Mi a véleménye Sámuelnek erről? Nem. Valahogy nem tetszett neki. Olvasnám akkor tovább. És könyörgött Sámuel az Úrhoz, és mondta az Úr Sámuelnek, fogadd meg a nép szavát mindenben, amit mondanak neked. Mert nem téged utáltak meg, hanem engem utáltak meg, hogy ne uralkodjam felettük. Mindam a cselekedetek szerint, amelyeket véghez vittek, ettől a naptól fogva, kezdve, amelyen kihoztam őket Egyiptomból egészen a mai napig, hogy elhagytak engem, és idegen isteneknek szolgáltak, veled is aszerint cselekesznek. Most azért hallgass szavukra, de tegyél ellenük bizonyságot, és add tudtukra a király hatalmát, aki uralkodni fog velettük. És Sámuel megmondta az Úrnak minden beszédeit a népnek, mely tőle királyt kért. És mondta, a királynak, aki uralkodni fog felettetek, ez lesz a hatalma, fiaitokat elveszi, és szekérvezetőivé, és lovasaivá teszi őket, és szekere előtt futnak. Ezredesekké teszi őket, és hadnagyokká, 50 ember felett. Velük szántatja meg barázdáit, és velük végezteti aratását, készíteti hadiszerszámait és harci szekereihez az eszközöket, leányaitokat pedig elviszi kenőcskészítőknek, szakácsnéknak és sütőknek, elveszi legjobb szántóföldeiteket, szőlőhegyeiteket és olajfás kerteiteket, és szolgáinak adja. Veteményeiteket és szőlőiteket megdézsmálja, és főbb embereinek és szolgáinak adja. Elveszi szolgáitokat, szolgálóitokat, legszebb ifjaitokat és szamaraitokat, és a maga dolgait végezteti azokkal. Barmaitokat megtizedeli, és ti szolgái lesztek néki, és panaszkodni fogtok annak idején királyotok miatt, kit magatok választottatok, de az Úr nem fog meghallgatni akkor titeket. A nép azonban nem akart Sámuel szavára hallgatni, és mondták, nem, hanem király legyen felettünk, és mi is úgy legyünk, mint a többi népek, hogy királyunk ítélje minket is, és előttünk járjon, és vezesse a mi harcainkat. És miután Sámuel meghallgatta a népnek minden szavát, megmondta azokat az Úrnak, és mondta az Úr Sámuelnek, hallgass szavukra, és adj nekik királyt. És Sámuel mondta Izrael férfiainak, menjetek el haza, kiki az ő városába. Nagyon érdekes. Isten elmondja, hogy miért ne legyen királya a zsidó népnek, felsorolja, hogy mennyi baj fog ebből származni, és a nép erre újra lehetőséget kap. Biztos ezt akarjátok? És mit mondott a nép? Igen, ezt akarjuk. És mi volt erre Istennek a válasza? Rendben. Annyira érdekes, hogy Isten nem olyan Isten, hogy csak jónak szabad lenni. Most majd ugye fogunk beszélni arról,
itt az iskolában, hogy miért engedi Isten a szenvedéseket, és hogy miért nem állítja meg őket. Isten nem olyan Isten, akinél mindig kötelező lenne jónak lenni. Istennél szabad rosszat is kérni. És ez egy nagyon érdekes, hogy Isten maga mondja, hogy adjuk meg a népnek. Ha ő azt szeretné, akkor lám-lám legyen. Elmondta Isten, hogy nem tanácsolom nektek, mert el fogják vinni a gyerekeiket, szolgákká teszik, a pénzeteket el fogja vinni a király, mind azért, hogy az ő hatalma nagyobb legyen. Ugye egyértelmű volt az igéből. Minden esetre, ha mi valamit nagyon-nagyon akarunk, az nem azt jelenti, hogy az jó dolog lesz, hogyha meg is kapjuk. De minden esetre van egy ilyen fajta boldogságkeresés, hogy mindent megszerezni magunknak, és akkor majd boldogok leszünk. Van egy másik fajta öröm, és nem is fogom sokáig húzni az időt, mert nem olyan sok van belőle. Ha nekem nem jó, akkor neked se legyen jó. Van egy ilyen fajta öröm, ez a kár öröm, pirossal írtam föl, valamennyire látszódik ott a falon is. Tehát azt látjuk, hogy mivel én nem tudok boldog lenni, ezért te se legyél boldog. És akkor azt hiszem, hogy már nekem jobb lesz. Ha a másik nem tud örülni, akkor már én is egy kicsit jobban érzem magam. Erre is van egy bibliai történet, ezt Izsák életéből szeretném felidézni. Mózes első könyve 26. fejezet 12-től 16. verse szerint. És vetett Izsák azon a földön, és lett neki abban az esztendőben 100 annyia, mert megáldotta őt az Úr, és gyarapodott az a férfiú, és előrébb-előrébb ment a gyarapodásban, míg nem igen naggyá lett, és volt neki apró és öreg barma, és sok cselédje, és irigykedtek azért reá a filiszteusok. És mindazokat a kutakat, csak hogy el tudjátok képzelni, amelyeket az ő atyának szolgái Ábrahámmal az ő atyának idejében ástak, betemették a filiszteusok, és betöltötték azokat földdel. És mondta Abimélek Izsáknak, menj el közülünk, mert sokkal hatalmasabbá lettél nálunknál. Abimélek kezdte rosszul érezni magát, mert Izsáknak jobban ment a dolga. Ha valakin Isten áldása van, az mindig előrébb jut az életében. Ők ástak nagyon jó utakat, hát miért jó, hogyha van egy ivókút, főként ha nagy gazdaság van, az állatoknak is szükségük van vízre, nekünk embereknek is, víz nélkül élni lehetetlen dolog. Na de hát, hogy ne érezzék olyan jól magukat Izsák házanépe, ezért gyorsan betemetjük a kutyaikat. Hát akkor már hagyj legyenek ők is rossz érzéssel, ha mi nem tudjuk miattuk jól érezni magunkat. Hát van egy ilyen fajta öröm is. Én azért azt gondolom, hogy nem fogunk mindig mindent megkapni. Ebből adódóan a kiharcolt vágyaink, ha meg is kapjuk, egy ideig fognak örömöt adni, de nem biztos, hogy hosszú távon is örömöt jelentenek számomra. És hogyha én a másiknak keserűséget vagy szomorúságot okozok, az is egy ideig hat rám jól. Mert akit az Isten meg akar áldani, azt úgyis meg fogja áldani, még ha a kutyait eltemetik, akkor is. Ha pedig egy másik szerencsétlen embernek okozok nehézséget és keserűséget, bosszúságot, abban az esetben az az öröm nagyon rövid ideig fog tartani, és elveszítem Isten minden jó szándékát és áldását. Tudjuk-e, hogy mit jelent az igazán jól végzett munka öröme? Itt a teremtés történetet fogjuk majd felidézni, ez Mózes első könyve első fejezetében található. Én az az igazság, hogy amikor ebből a témából készültem először, akkor értettem meg, hogy miért van jelentősége annak, hogy Isten minden nap után tesz egy megállapítást is. Nem tudom, háziasszonyok, mi az, amit minden nap meg kell tennetek otthon? És nem sok, nincs sok látszatja. Főzés, mosás, takarítás, asztalletörlés. Ugye, konyha. Jó esetben ebben a férfiak is besegítenek. Igaz, fiúk? Ti szoktatok ilyesmit tenni, nagyon helyes.
én is időnként, tehát tudom, mit jelent ezt a munkát rendszeresen végezni. Viszont ennél a dolognál egy olyan dologra lettem figyelmes, ami gyógyította a lelkemet, azt kell mondanom. Egy munkamániás családban felnőni és munkamániásnak lenni, az azt jelentette, és én a főiskolán is volt olyan, hogy egyszerre két szakot végeztem, ahogy kijöttem a vizsgáról, és átmentem a kollégiumba, már elővettem a következő vizsgának a tananyagát, hogy akkor gyorsan elkezdjek készülni, mert úgy éreztem, hogy most még pörög az agyam, és most még friss. Be se fejeztem az egyik munkámat, ezt már visszatérve itt az alapítványnál végzett munkámra. Befejeztem, de már törtem a fejem, hogy a másikat hogyan lehet jól elvégezni, és valami kimaradt, amit az Isten nem hagyott ki, egyetlen egy napon sem. Úgyhogy most szeretném kérdezni tőletek, hogy tudjátok-e, hogy Isten mit teremtett az első napon? Világosságot? Megvolt a föld, valamikor kezdetben megteremtette Isten az eget és a földet. Az első nap ugye a földön minden sötét volt, és Isten lelke lebegett a vizek felett, tehát úgymond egy ilyen káosz dolog uralkodott a földön. Isten az első napon választott a fényt, így van, veletek hittanórán ugye tanultuk, a sötétséget és a világosságot külön választotta. De most nem azt olvasnám föl, ezt elvégezte, és akkor utána, és látta Isten, a negyedik verset olvasom, nem fogom kivetíteni, tehát Mózes első könyve első rész negyedik versét olvasom. Ugye mondta, hogy legyen világosság, és lett világosság, és utána van egy nagyon fontos mondat. És látta Isten, hogy jó a világosság. Elvégzünk valamilyen munkát, és megállt Isten. És azt mondta, hogy látom. Megnézem, hogy amit megcsináltam, az milyen. És azt mondta Isten, ez jó. Nem tudom, hogy mennyire figyeltetek fel erre a részre. Menjünk már is a következő napra. Második nap, tudjátok, hogy mit teremtett Isten? Visszatudtok erre emlékezni? Így van, az eget, az égben levő vizeket és a földben levő vizeket. Elválasztotta ezeket. Úgy is mondjuk, hogy a légkört teremtette meg, ami a földet körbeveszi. Itt is, ha megnézzük a szöveget, mennyezet a víz között, amely elválasztja a vizeket a vizektől, hatodik vers szerint, hetediket mondom. Teremtette tehát Isten a mennyezetet, az égboltot, a levegőeget, és elválasztotta a mennyezet alatt való vizeket a mennyezet felett való vizektől, és úgy lett, és nevezte Isten a mennyezetet égnek, és lett este és lett reggel második nap. A harmadik nap mit teremtett Isten? Megint választott valamit, a földet elválasztotta a víztől. És lettek ugye, ahogyan mondott te is, itt mellettem a vizek, és lettek a szárazföldek, és a szárazföldeket is benépesítette növényekkel. Megyünk tovább a negyedik napra. Ekkor mit teremtett Isten? Holdat. Csillagokat. És a napot, igen. Amiket kifelé látunk a világ mindenségben. Igen, itt olvassuk ugye, hogy teremtette Isten a 16. vers szerint. Teremtette tehát Isten a két nagy világítótestet. A nagyobbikat világítótestet, hogy uralkodjék nappal, és a kisebbik világítótestet, hogy uralkodjon éjjel és a csillagokat. És helyeztette Isten azokat az ég mennyezetére, hogy világítsanak a földre, és hogy uralkodjanak a nappalon és az éjszakán, és elválasszák a világosságot a sötétségtől. És látta Isten, hogy jó. Megint nem álltam meg minden napnál, de megint megállt Isten. Megnézte. Igen, elvégeztem ezt, és ez jó. Isten nem csak a hetedik napi szombati nyugalommal mutatott példát, hanem minden egyes napon megállt és kiértékelt, és visszatekintett arra, hogy amit elvégzett, az milyen. Nos, az ötödik napon mit népesített be Isten? Vizeket. A vizeket és a
levegőt. Ugye a repülő madarakat, illetve a vízi állatokat teremtette. A hatodik napon pedig az állatokat, így van, és az ember teremtette meg Isten, és ezek után nagyon-nagyon szép, amit olvasunk Mózes első könyve, első fejezet 31. versében, és a második, harmadik versben, a második részből. És látta Isten, hogy minden, amit teremtett, igen jó. És lett este, és lett reggel, hatodik nap. És a második verstől olvasom a második részt. Mikor pedig elvégezte Isten heted napon az ő munkáját, amelyet alkotott, megszűnt a hetedik napon minden munkájától, amelyet alkotott, és megáldotta Isten a hetedik napot, és megszentelte azt, mivel hogy azon szűnt meg minden munkájától, amelyet teremtve szerzett Isten. A pihenés az mindig a kiértékelésről is szól. Én amikor egyszer hallottam a szombati nap eltöltéséről ige hirdetést, hallottam arról is, hogy szabad, sőt feladatunk is az elmúlt hetünket átértékelni, kiértékelni, mi is történt az elmúlt héten. És Isten ezt tette, végignézett a teremtés hat napján. És azért olyan csodálatos az, hogy a jól végzett munka örömében Isten azt mondta, hogy most megállok, és azt mondom, hogy jó. Hát én azt szeretném, arra szeretnélek biztatni benneteket, hogy legyen a legapróbb munka. Ha el tudjátok ezt hinni magatokkal, álljatok meg egy picit, és nézzetek vissza rá, hogy de jó, hogy ezt elvégeztem. Nekem ez gyógyszer volt az életemre nézve, hogy nem csak pörögtem mindig, hogy fú, akkor a következő, a következő, a következő, hanem álljak meg egy kicsit, és mondjam ki azt, hogy igen, köszönöm Istenem, hogy ezt a munkát elvégezhettem. De folyamatosan végigkísér bennünket egy szlogen, vagy egy felírás a diavetítés tetején. Megdolgoztam érte, boldog vagyok. Jól végzett munka öröme. És most szeretnék feltenni egy kérdést, ez magamtól? Mert hogy nagyon sokan azt mondják, hogy talán nincs is Isten. Amit mi elértünk, az bizony a mi kezünk munkája, és ez jár nekünk. És egy gazdag ország azt mondja például, hogy azért nem segít a szegény országon, mert a szegény ország biztos nem dolgozott meg érte. És egyébként nagyon sokszor igazuk van ebben a gazdagabb országoknak, hogy ott a munkamorál teljesen más, mint a szegényebb országokban, ahol jól van az úgy is, nekünk ez is elég. És ezért nem lehet igazságot tenni a gazdagság-szegénység között már ezen a földön, mert nagyon sokszor sokkal keményebben dolgoznak azok az emberek, akik többre vitték, mint azok, akik nagyon-nagyon szegények. De nagyon sokszor más az oka a szegénységnek például. Viszont nagyon szeretném, hogy ezeket figyelembe vegyük, ezeket a szempontokat. Kitől van az éltető erő, egészség? Kitől van a táplálék? Ezt nem mondhatja senki, hogy a táplálékot azt én magamnak szereztem meg. Mi kell a táplálékhoz, hogy legyen belőle éte? Áldás? Materialista módon, anyag szemléletű módon? Föld? Víz? Napfény? Levegő? Ugye? A talajban nem mindegy, hogy milyen a talaj. Jó talaj kell hozzá. Tehát még ezek mind-mind tőlünk független dolgok. Tehát nincs olyan, hogy a táplálékot mi magunknak szereztük meg. Bölcsesség az anyagi javainkhoz való munkához. Eszközök, háttér. Megint nem lehet azt mondani, még a házastársunkra se lehet azt mondani, úgy véletlenül van. Vagy a társunkra, akik segítenek nekünk. És aztán nagyon fontos, hogy csapattársak nélkül, társadalom nélkül nincsen élet. Tehát valaki csak magányos, nem fog működni. Ha valaki kiköltözik egy tanyára, és azt mondja, hogy mindent megoldok egyedül. Hát nem is nagyon szerencsés, meg kicsit nem is nagyon lehet. Tehát szükségem van más emberek segítségére. Ez bizony a gondviselő bevetett bizalommal, és nagyon fontos, hogy ezeket mind-mind, amikor működtetjük az életünket, ha megdolgoztam érte dologban, mindig is tudjuk azt, hogy a gondviselőbe vetett bizalom okán tudjuk megkapni.
Nagyon érdekes, hogy ez az öröm lesz a mennyben is. Most már szeretnék akkor egy kicsit előrébb menni a történelemben, lezárult a földi történelem, a szenvedés története. Nagyon érdekes, hogy a mennyben lesz jól végzett munka öröm. És ez számomra nagyon nagy érték. Azt mondja Ézsaiás könyve 65. fejezet 21-es, 22-es verse. Házakat építenek, és bennük lakoznak, és szőlőket plántálnak, és eszik azok gyümölcsét. Nem úgy építenek, hogy más lakjék benne, nem úgy plántálnak, hogy más egye a gyümölcsöt. Mert mint a fáké, oly hosszú lesz népem élete, és kezeik munkáját elhasználják választottaim. Tehát, hogyha valaki igazán boldog szeretne lenni, akkor tegye meg a maga részét érte. Készüljetek fel a dolgozatokra, végezzük el a ház körüli teendőinket, a munkahelyen becsületesen dolgozzunk, és ezeket értékeljük ki. Álljunk meg egy pillanatra, és értékeljük ki. Amikor én másokat nem csak újra tudok éleszteni, hanem fel tudok vidámítani, amikor anyának, amikor a gyermekemnek, amikor a családtagjaimnak, amikor a hittestvéreimnek, a munkatársaimnak az arcára tudok egy kis mosolyt, egy kis örömöt csalni, vagy újra reménységet adni az életének, az rendkívüli dolog. Így szól Zsoltárok könyve 41. fejezet 2-től 4-es verse. Boldog, aki a nyomorultra gondol, a veszély napján megmenti azt az Úr. Az Úr megőrzi azt, és élteti azt, boldog lesz-e földön, és nem adhatod oda ellenségei kívánságának. Az Úr megerősíti őt az ő beteg ágyán, bármilyen az ágya, megkönnyített betegségében. Ez egy rendkívüli ígéret, és nagyon nagy áldás számunkra, hogyha nem csak magunkra gondolunk. Mert nagyon-nagyon értékes dolog jól végezni a munkánkat, a szolgálatunkat, és valóban örömöt ad. De ettől még nagyobb ígéretet kapunk Istentől, hogyha nyomorultra gondolunk, a veszély napján megment bennünket is az Úr. Megőrzi azt, és élteti az ilyen embert Isten, boldog lesz-e földön, és nem adhatod oda ellenségei kívánságának. És hogyha beteg lesz, akkor Isten megerősít, bármilyen az ágya, megkönnyíti a betegségét. Hát én kívánom mindannyiunk számára azt, hogy legyen ilyen örömben részünk. Az egyik a jól végzett munka öröme, és álljunk meg mindig egy kicsit, és adjunk hálát az Istennek, hogy mennyi erőt adott nekünk, hogy mennyi mindent el tudtunk végezni. Ha valakinek egy talentuma van, és azt tudta használni, tehát nem sok képessége van, csak kevés, de azt oda tudta adni a Jóistennek, azzal tudott élni, azzal tudott dolgozni, és valaki mondjuk az iskolában, kettesre írta meg a dolgozatot, de meg tudja hármasra is írni, és hármasra sikerül neki. Az is nagyon nagy érték, és legyen nagyon hálás érte. A másik pedig, hogy törekedjünk arra, hogy másokat is fel tudjunk vidámítani, vidítani, és akkor ez az öröm mindenképpen vissza fog szállni ránk, és akkor boldog emberek leszünk. Amen.